Sziasztok! Mi vagyunk a hitelportfólió elemzés, és hogy mivel foglalkozunk, hát nagyon szerteágazó a kollégáknak a tevékenysége. Általában én sem mindig értem, hogy pontosan mit csinálnak, úgyhogy gyertek, kérdezzük meg őket. Szia Orsi, elmondod, hogy mit csinálsz éppen? Szia Lemi, én korábban építket ellenőrzök, mondjukat ellenőrzök, folyamatban az ilyesmi kollaterálreport is, és még SAP kódolást is végzek. Jó, elmondom érthetően is. Van egy rendszerünk, amely tartalmaz azt az ingatlan adatait, ezeket ellenőrzöm, megnézem a képeket, ki milyen lakásban lakik, megnézem, hogy jók azok az ingatlanok, amikre adtunk már pénzt, illetve még az értékbeeséseknek a számláját ellenőrzöm, hogy jó összegek szerepelnek rajta. Szia Henny, te mit csinálsz most? Szia! Most éppen leválogatjuk a JMM-et, aztán átnézzük Marcival a DQM-et, és még DLT-t is kéne ma tesztelni. Elmondom érthetően, szabályozó, mivel leírjuk, hogy milyen gépekre, ingatlanokra adunk pénzt, hogy megvegyétek. Kitaláljuk, hogy ezekről az ingatlanokról, gépekről milyen adatokat és akarunk a számítógépünkön nyilván tartani, és ellenőrizzük, hogy sikerült ezeket az adatokat a kollégáknak jól berögzíteni. Aztán meg összedobjuk a fejünket, és meetingeken beszélünk arról, hogy hogyan tudjuk ezeket mind jobban megcsinálni. Dani, te is elmondanád, hogy mivel foglalkozol? Hogyne, persze, Levi, én vagyok az eszközmenedzser. És mit csinálj eszközmenedzser? Nem tudod, hogy mennyit ér az eszköz, nem tudod, hogy be lehet finanszírozni. Eszközmenedzsert kérdezni, meg fogja mondani, hogy az eszköz mennyit ér, mennyi a hasznos élettartalma, jó esetben is a piaci körülményeket, így a fedezetünk, ami a leasing mögött van, biztosítja nekünk azt, hogy ha nem vált esetben az ügyfél nem tud fizetni, az eszköz árával térülni fogunk. Szia Edina, elmeséled, hogy mivel foglalkozol éppen? Szia Levi, épp feladom az adatokat a KHR-be. Hát remélem utána nem lesz egy halom T339-es hibánk, meg FTSF gubancos. Na megpróbálom úgy elmagyarázni, hogy a KHR teljes nevén központi hitelinformációs rendszer, ez most már tartalmaz mindenféle adatot az ügyfelekről. Régen a KHR egy homus volt, csak negatív adattal szerepeltek benne az ügyfelek, most meg viszont már inkább azt mondhatjuk, hogy mondjuk ez a pénzintézeteknek a titkos pletykafonok. Itt minden ügyfél szerepel, tehát a bankok ebbe be tudnak leselkedni, és meg tudják nézni, hogy egy adott ügyfélről milyen adatok vennek fel. Most már fönt van az összes pozitív adat is, amiből a kockázatkezelést tud információt szerezni, hogy ki milyen ügyfél. Ebben mi KHR csoport naponta napi adatszolgáltatással feljuttatjuk a friss adatokat, úgyhogy ez egy nagyon klassz rendszer, mert mindig napra kész, és minden megtalálható benne a hitelekről. Szia Zsuzsi, elmondod, hogy te most mit csinálsz? Ja, Levi, éppen most a Flórából a Moliba töltöm át az adatokat, az értékbecslés adatait. Egyszerűbben megfogalmazom neked, most éppen az értékbecslőnk által betöltött értékbecsléseket ellenőrzöm, amikor lakások, házak lakásokkal készült felülvizsgálatokat ellenőrzöm.